Új oszlopok a Dunakapu téren, ez a terület is zárt zóna lett, ugyanúgy, mint a Móricz-Zsigmond sétány egy szakasza is. Győr belvárosában új előírások és övezeti határok szabályozzák április 1-től a behajtást. Összesen 5 süllyedő oszlopot telepített az útkezelő, 2-t ide a térre. A Dunakapu térhez, illetve a Móricz-Zsigmond sétányhoz minden újonnan épített, újonnan burkolt környezeti felülethez, a történelmi belváros északi részén létesül 4 beléptető rendszer, és ehhez kapcsolódóan vele párhuzamosan az Apáca utcában épül ki az 5. beléptető pontunk. Az Apáca utca és Teleki utca sarkán, a Móricz-Zsigmond sétány és Újkapu utca sarkán, valamint a Vörösmarty utcai csomópontban is telepítettek beléptető oszlopokat. Az új kapuk rendszám felismerő kamerával vannak ellátva, de ha nem sikerül a leolvasás, elektronikus kulcsot is adnak a jogosultaknak. A változtatásoknál már figyelembe vették, hogy elvileg májustól visszatér a termelői piac is a Dunakapu térre. Most már a Dunakapu tér, illetve a Móricz-Zsigmond rakpart egy zárt védett övezetként működik az önkormányzati rendelet értelmében. Az önkormányzati rendelet is tartalmazza, hogy piaci nyitvatartási, berakodási és elszállítási időszakokat már ismer. Ehhez párosul hozzá a beléptető rendszernek a szoftverje is, tehát képes arra, hogy a belépési és a kilépési pontokat meghatározó időszakokban, amikor ez a piac van vagy lenne, akkor tudja ezt alkalmazni. Az 5 új beléptető oszlop próbaüzeme május 2. felében lesz, a bővítés pedig a teljes elektronikai háttérrel együtt 185 millió forintba került.